Sok szeretettel köszöntöm Önöket! A mai menü az nem más, mint kenyértészta alatt párolódott vörösboros marharagú. Tudom, hogy egy kicsit bonyolultnak tűnik, de higgyék el, hogy nem az, úgyhogy vágjunk is bele. Hogyha használtunk szalonnát valamihez, annál már csak egy jobb eset van, hogyha kétféle szalonnát is használhatunk. Mondom ezt én, de komolyan, szóval van itt egy kis húsos szalonna. A lényeg az az, hogy szeretnénk egy kis zsírt kisütni, amiben majd a húst megpirítjuk, de ez annyira húsos, hogy gyakorlatilag nincs is benne zsír, úgyhogy egy kevés hagyományos füstölt szalonnát is fogok fölcsírkozni, és először ez kerül bele az öntött vas erénybe, megpirítom, és ezen a zsíron fog majd a hús, ami történetesen most egy marha lábszár, szóval ezen a zsíron fog majd szépen először egy kicsit megpirulni. Füstölt szalonna az már benne az edénybe, nem kell túl magas hőmérséklet, nem megégetni szeretném, hanem szépen lassan kiolvasztani a zsírját. Úgyhogy jöhet ez a kolozsvári, amit én nagyon szeretek, ezzel azért érdemes csinyán bánni, mert elég sós. Szépen pirulnak a szalonna csíkok, úgyhogy jöhet a marha hús. Nézzék meg, én azért szeretem ezt a részt, mert itt nagyon jól látszik, hogy a hús át van szőve ilyen kicsit zsíros, kicsit inasabb részekkel, és ez mikor megpúl, hihetetlenül szaftossá teszi, úgyhogy nem véletlenül főzik az igazi bogrács gulyást, illetve az igazi jó marha lábszár pörköltet is ebből a részből. Megpirult a szalcsi, ezzel a kiszedő kanállal szépen ki is szedjük, aztán majd, ha gondoljuk, a legvégén visszakerülhet bele. Nézni. A zsír még forró, a húsokkal nagyon sok teendőnk nincs. Jöhet egy pici őrölt bors, persze frissen őrölt, hát mindig az. Jöhet rá. Nézni. Hogyha igazán sűrű ragút szeretnénk, akkor azt is megtehetjük, hogy egy nagyon picit lisztbe forgatjuk a húskockákat. De, ha nem szeretnénk lisztbe forgatni, akkor csak hozzunk egy jó csipettel. Hol is van? Igen, itt van. Akkor ez a konyha, hogy én se találok mindig mindent. És így szóljunk rá egy kevés lisztet, és ezzel a lisztel forgassuk össze. Ennek több funkciója van. Egyrészt fölissza a fölösleges nedvességet. Másrészt, ha megpirul, hihetetlen jó ízt ad majd a ragunak, hát gondoljunk csak be egy rántásba. Ott is a lisztnek a pirult íze az, amitől nagyon jó íze van. Amíg pirul, addig hámozzunk meg egy-két répát, és itt a zöldségeknél megint azt tudom önöknek mondani, hogy gyakorlatilag bármilyen téli gyökérzöldséget egész nyugodtan tehetnek bele. Fontos nagyon, hogy a répát ne vágjuk kicsire, tehát ne vágjuk vékony szeretekre, hiszen akkor elemeire főne, tehát ez nekünk nem célunk, úgyhogy csak ilyen durva darabokra vágjuk. Egy darab zeller is van itt már meghámozva, ezzel sem kell sokat vacakolnom. Ez is jöhet bele, ezt is csak ilyen nagyobb darabokra vágom. Figyeljünk arra, hogy a húsokat csak egy rétegbe tegyük bele. Nagyobb mennyiséget főzünk, akkor inkább két részletben pirítsuk meg. Először a felét, hogy csak egy rétegben legyen mindig az edényben. Amikor így szépen megpirultak, jöhet rá egy kevés vörösbor. Vörösbor meg fogják majd látni, hogy gyönyörű szépen fel fogja oldani az edény alján letapadt, megpirult fehérjét, tehát ezt a húsos pörzs anyagot, ami nagyon fontos nekünk, hiszen abban vannak a legkomolyabb ízek. Úgyhogy belekerült most a bor, jöhet hozzá a kakukkfű, a marha húsnak, általában az ilyen, mondom azt, hogy francia ihletésű fogásoknak a kakukkfű egy alapfűszere. Felforrt a ragú, a borral együtt, jöhet bele az ízesítő csokor, adott esetben ez lehet rozmarin, kakukkfű, lehet nagyon sok minden. Most ez kakukkfű, és szerintem 2-3 babérlevél sem fogja elrontani. Ilyenkor nyugodtan rotyogtassuk nagy lángon, az a célunk, hogy a borból ezt a nyers alkohol ízt minél hamarabb elfőzzük, úgyhogy nyugodtan rotyogtathatjuk. Készítettem ide magamnak alaplevet, az is belekerül majd, és van itt csipelke gomba, aki szereti, nyugodtan tehet bele gombát is, ez mindenkinek a saját ízlésére van bízva. No, hát ez is szépen puhul, úgyhogy fedő kerül rá,
és elkészítem azt a kenyértésztát, ami majd ennek a fedője lesz, és a sütőben gyönyörűen meg fog sülni. Kenyértésztától senki ne ijedjen meg, amihez szükségünk van, az csak liszt, víz, egy kis só és élesztő. Úgyhogy ez egy nagyon egyszerű dolog. Jöhet a liszt. Nem is kell sok, tulajdonképpen annyira van csak szükségünk, hogy egy vékony tészta réteg legyen majd, amivel be tudjuk borítani az edényt. Úgyhogy hát, még egy kicsit szerintem ennyi liszt elég is lesz. Hogyha instant élesztőt használunk, akkor azt különösebbképpen föl sem kell futtatni, azt csak így beleöntjük. Jöhet is föl, hozok egy kis vizet. Lássuk ezt a kenyértésztát. Picit még ilyenkor, egy egész kicsit még ragacsos, de nem baj, hiszen még ez fog pihenni. Egyébként sem szeretnék kekszet belőle, hanem kenyértésztát, úgyhogy ez most így tökéletes. Lefedem egy konyharuhával, és egy kicsit hagy pihenjen. És amíg egy kicsit kell a kenyértészt, addig lássuk, hogy hogyan marharagunk. Csodálatosan fő, puhul. Jöhetnek is bele a zöldségek. És tényleg fantáziánkra van bízva, nyugodtan bármilyen gyökérzöldség tökéletesen alkalmas. Oké, ez tovább puhul, a tészta kell, úgyhogy gyakorlatilag föl fogom a gombákat egy kicsit szeretelni. Hát ebből azért jöhet bőven. És nem visz rá a lélek, hogy én ezt csak úgy simán beleszórjam, és tudom, ízes életben, meg az ízes élet négykezesben rendszeresen gombát pirítok serpenyőben, kakukkfűvel, meg olajjal, de hát ha egyszerűen úgy a legjobb, akkor mit csinálják? Megjelentek az első füstérek, jöhet is a gomba. Ne csapjuk magunkat össze. És ilyenkor nem kell azonnal rázogatni a serpenyőt, meg pörgetni, dobálni, hagyjuk, hogy a serpenyővel érintkező gomba az piruljon meg, és csak utána kezdjük el forgatni. Aztán mutatok még egy trükköt önöknek. Ez szükségem lesz egy ilyen nagyobb tepsire, és majd a tára. Ugyanis a kelt tészta nem kerülhet rá tűzforró majd a ragura, tehát magyarul gyorsan ki kell hűteni. Hogy tudom gyorsan kihűteni? Hát vagy beteszem a fagyasztóba, hogy hát forrón azért nem szeretjük betenni, úgyhogy én ebbe ki fogom borítani, és nagyobb felületen szépen néhány perc alatt le fog annyira hűlni, hogy majd ráteszem ebbe az edénybe, és úgy kerül rá a kelt tészta, és mehet is be az egész a sütőbe. Gyönyörűen besűrűsödött a ragú, nézzék meg. Többé-kevésbé megpuhult már a hús. Ugye nem kell még teljesen, de azért ilyenkor már legyen puha, mert amikor rákerül a kenyértészta, már túlságosan sokat nem fog puhulni. Lássuk a gombát, nézzék meg, gyönyörűen megpirult. Arra gondoltam, hogy ilyenkor miért ne tenném bele vissza a szalcsit. Együtt még egy kicsit pirítjuk, és hogyha van kéznél mondjuk bármilyen zöldfűszer, újhagyma, van itt egy csokor újhagyma, akkor abból vágok bele egy pár karikát. Ezt már ne pirítsuk, a gomba is kész van, a szalonna is gyakorlatilag kész van. Úgyhogy majd ezt csak rá fogom szórni a tetejére, mikor ez egy kicsit kihűlt. Nézzék, milyen fantasztikusan néz ki összepirítva a gomba, a szalonna és az újhagyma. Vörösboros ragút kivittem az erkélyre, hagy hűljön egy kicsit, úgyhogy elérkezett az idő, hogy a tetejét elkészítsük, a fedőt, amivel majd végén meg fog sülni a sütőben. Nyújtódeszka, sodrófa, kis liszt a kezünkön. Egy keveset kelt a kenyértészta, egy olyan fél órát, órát, nem kellnek túlságosan sokat. Az a lényeg, hogy egy ilyen elasztikus és kezelhető állagú tésztát kapjunk. És arra gondoltam, hogy van itt egy pogácsa szaggató, hát mondjuk egy elég nagy, mondjuk azt, hogy tepeltős pogácsa szaggató. Ezzel fogom kiszaggatni, és ezek a körök fognak rákerülni majd a ragunak a tetejére, és így fog megsülni a sütőben, és meglátják, hogy gyönyörű lesz. Hölgyeim és uraim, az, hogyha ilyenkor a deszkán már kiszaggatás után még egy kicsit tudnak kelni, az egyáltalán nem baj, sőt, kifejezetten jó, hiszen annál szellősebb, annál levegősebb lesz majd a végeredmény.
egy egész tojás. Így, né? És van egy ilyen kenőtollam valahol. Ugyanis, ha igazán szép pirosra szeretnénk sütni, akkor egy kis tojással mindenképpen célszerű megkenni. Nem teljesen hideg még, de nem is kell, hogy teljesen hideg legyen. Az a lényeg, hogy ne legyen tűzforró. Egyébként higgyék el, hogy fantasztikus illata van. Nézzék meg, milyen szépen be is sűrűsödött, úgyhogy szépen, ügyesen a kakukkfűcsokrot kivéve belőle átszedjük ebbe a tálkába. Jöhetnek is a pogik. Látják itt oldalt, hogy azért keltek egy kicsit. Hogyha csak 5-6 percük van, mert az is számít, úgyhogy most pedig szépen elkezdjük befedni. A sütő az már 200 fokra előmelegítve, tényleg csak arra vár, hogy ez a fantasztikus étel bekerüljön. Kedves nézőink, fantasztikus pillanatok elébe nézünk, hiszen megsült az, aminek meg kellett sülnie, és megvallom önöknek, pontosan ugyanúgy néz ki, ahogy terveztem, hiszen szépen ezek a kis pogácsák a tetején megsültek, összeélnek, de mégiscsak látszik, hogy alatta bugyog ez a fantasztikus vörösboros mártás, úgyhogy nem maradt más hátra, mint hogy megköszönjem önöknek, hogy ma is velem tartottak, az ízesrehet.hu-n keressék a receptet, próbálják önök is otthon, jó étvágyat hozzá, viszontlátásra! Thank you.